Halleluja! Halleluja! Így van, gyere testvérnőm, gyere, így. Dicsőség Istennek. Halleluja! Hogy hívnak testvérnőm? Evelyn. Hogy? Evelyn? Evelyn. Oké. Evelyn, Evelyn, Evelyn. Ne törődj velem. Halleluja! Oké, a következő ige szól neked, ha rád nézek, akkor ez az ige jut eszembe. Aki mindvégig álhatatos, az üdvöző. Amen? Tehát nem azért keresztelkedünk meg, hogy holnap visszamegyünk a világba, hanem mindvégig kitartunk, jó? Én ezt kívánom teljes szívemből neked, jó? Ne felejtsd el, ez az ige, amit kaptál, jó? Aki mindvégig álhatatos, az üdvöző. Kedves testvérem, hiszed azt, hogy Jézus a te személyes megváltód? Hiszed, hogy megbocsájtotta az összes bűneidet? Meddig akarod őt követni? Mindörökké, halleluja! Látható és a láthatatlan világ előtt mi most megkeresztelünk tégedet az Atya, Fiú, Szent Szellemnek a nevében. Legyen áldott Jézus, halleluja! Így van, egészen hátra, nagyszerű, nagyon jó, dicsőség Istennek! Legyen áldott az Úr! Nagy öröm van a mennyben, de a földön is!